Kedves Lajos! Szállám, 2020. hát akkor is megjöttünk meg, nem? Tényleg? 2000, de bizony 2020-ban. Á, De tombolt a koronavírus. tényleg a koronavírus. Jól össze voltunk zárva utána, csak még ketten. Érdekes volt, mert amikor az ember azt gondolta volna, hogy nem fog társat találni, amikor a koronavírus ugye tombolt, nekünk mégis azért csak sikerült. Hát nem volt tudatos, mert mi főleg inkább akkoriban a pálinkának járt, drága barátnémmel, és igazából úgy voltunk vele, hogy csak úgy viccből felregisztrálunk erre a Tinder nevű oldalra. Hát az én taktikám pedig bejött ezek szerint. Mert mi volt a taktikán? Mint a hülye nyomkodtam, 4 hónap, mikor kimentünk Kínába azonnal. 2 hónapot töltöttünk együtt, majd 4 hónap külön. Szóval a sarkjegy, ott találkoztunk először, emlékszem. És belenéztem a szemedbe, és az azt mondtad, hogy én nagyon sokat utazom. És emlékszem, hogy ahogy ezt kimondtad, egy ilyen végtelen szabadság, érzés árasztotta nekem, hogy az ember, hogy emelt az ember mellett nekem valóban megkezdődött az életem. Pedig végig csókoltuk az éjszakát. Konkrétan. Az a kísértél? Vagy csókoltál meg? Emlékszem még? Kapuájban? Budapesten kifejezetten romantikus szerintem. Be akartam ismerni. Kicsit. Azért nagy részt. Hiába tudtam, hogy valószínűleg bejövünk egymásnak, és valószínűleg ebben több élet lesz azért, hogy az életem legjobb döntése volt, hogy megcsókoltam. Amit ténylegesen még nem beszéltünk meg, és ezt szeretném neked megköszönni, hogy igazi férjet kaptam veled az idő múlásával, hanem nagyon sok új barátot, és hála neked, hogy megismerhettem a barátaimat. Hogy a legszebb baráti kapcsolatokat ápolom szerintem úgy, hogy a 26 év alatt nem voltak ilyen jó barátaim szerintem, mint akiket most általad kaptam. I take a bullet for ya, I'll be there to hold ya.